Na, sziasztok! Ismét egy kis Mass Effect 3. Annyi konkrétan nem tudom meddig elérni, mindig kiderül, hogy lehet. Jó, a másik mentette lesz. Van betöltve. Cerberus. Amióta rejtőzködő fitő módszerei még szélsőségesebbé váltak, több képzett ügynök is elhett a Cerberus feljön, állították, hogy képességét mérten segítenek a kaszások ellen. Cerberus kutató laborjában megvalósított adatok és különböző fajta kaszások szerkezetéről és erősségéről tartalmaznak jelentéseket. A szövetség tudósai ellenőrzik az információt, de nem tűnik hamisnak, így a szövetség katonai felhasználják az adatok a kaszások földi egységein elleni stratégiai kidolgozásához. Az egy korábban korszerű vadászgépről, egy századnyi fejlett vadászgépet sikerült megszerezni a Cerberus novériai bázisáról. Ez egy gyors mozgékű, rendkívüli üzemet takarékos, egyszemélyes űrhajók méretükhöz képest meglehetősen nagy tűzerével bírnak. Miután a szövetség felszerelte őket saját VI programokkal, és átállított a poloskákat, a rejtett jeladókat, vadászgépek új festést kaptak és szolgálatba jutották őket. Új Cerberus tudós, ex-Cerberus tudós, olyulás nincs adunk. A rejtőzködő fickó az emberiség javát szolgáló ügye sok nemes tudós vonzott. Cerberus magas fizetés és új létesítmények és korlátlan kutatási költségkereket ajánlott meg számukra. Mindezek bőséges adományok ellenére némelyek aggódni kezdtek munkáik etikus volt amiatt. A Kelixen kimentett tudósok voltak az elsők, akik elhagyták a Cerberust. Azóta szorgosan segítkeznek a megváltó építésében. Hát a minimális már kicsit fenttel vagyunk. Dr. Brinkol volt Cerberus tudós, aki a begyűjtők által hátrányos technológiákat tanulmányozta, végig megszakította a kapcsolatot a rejtőzködő fickóval és több tudósnak és családjainak, segített megszűnni a szervezettől. A doktor csatlakozott a megváltó projekthez, felhasználva mindazt a tudást, amit a Cerberusos idejében szerzett, hogy segítsen a fegyver építésében. Jacob Taylor megszakította a kapcsolatot a Cerberusszal, miután segített Shepard parancsnok elpusztítani a begyűjtőket. Azután csatlakozott a háborúhoz, hogy megtámadják egy menedéket, ahol korábbi Cerberus ügynökök köztük is ő is rejtőzködtek. Jacob elutasította a szövetség űrgyalogsági alakulatában való visszahelyezését, mivel úgy érezte, a Cerberusszal közös múltja összeférhetetlenséget keltene. Taylor ehelyett mint tanácsadó segít a szövetségnek a Cerberus taktikáival és védelmével kapcsolatban. A rejtőzködő fickó tulajdoni célzó küldetésekben is részt vesz. Valami új info. Commander? Nincs. I'll let you get back to work. Thank you, Commander.
Shepard, Commander. Nincs új. We'll talk later. We will remain here. I haven't heard any news about that Reaper base. Hopefully they'll give us a target soon. Talk to you later, Tally. Sure. You've got new messages, Commander. Ja, majd visszafele jött elolvasom. The next time you blow up a monastery, let me know you left the premises, okay? I worry about you. It sounded like quite an ordeal getting that Turian reactor up and running. I've been through worse. Well, glad you were able to get some help from Captain Riley's team. Sometimes I forget we aren't all alone in this war. With you till the end, Shepard. Ma'am. Ma'am. A James hol van itt? Adams meg Diana van ezen a szinten. Commander. Commander. I'm falling down tired. I need a folding chair or something. I talked with Williams. Between the 212, Horizon, and the Council's other guards, it's like death just follows her around. Do we need to talk, Commander? Szóval beszéltél Ashley-vel egy kicsit. Not right now, Allers. Let me know when we do. Nyeri a szokásos helyén van, akkor csak vesz a gyengélkedő, és azok hogy James és Garrus a kantinban vannak. Ama az 5-ös számú. És a hátam mögött lévő. Ashley a szokott helyén. Are you sure you want to play this game? What's the matter, Vicarian? You chicken? I don't even know what that is, though I've heard everything in the galaxy tastes like it. But if you're suggesting I'm scared, game on, Vega. Age before wisdom. Okay. Back in my CSEC days, I busted a Batarian spy ring that was trying to assassinate a counselor. Please, I fought off a dozen angry Batarians on Omega single-handedly. Used one of them as a landing pad off a 3-story jump. Just warming up, seeing what you had. Now, I tracked down this guy, Saren. Stopped him from raising a Geth army and unleashing the Reapers 3 years ago. Doesn't count. You did that with Shepard. You're right, I was the Shepherd from the very beginning. That just means you're old. A cukkolás egymás között. It's nice to have Tally back. I've made sure we're well stocked with dextro-based antibiotics and antihistamines. Good to see you, Commander. Good to see you, Commander. Still think you can win this, huh? I can do this all day, Scars. Funny you mentioned those. Ever hear the name Archangel? I might have. You know you have. I'm Archangel. Maybe I heard something about that too. Then maybe you also heard
that for a couple months there, the crime rate on Omega mysteriously dropped while Archangel did a little house cleaning. So you ran a cleaning service on Omega? Back on Felbrine, I uncovered a pair of harvesters. Had to kill them by myself. 2 worm necks, that's almost impressive. Oh, that's not even the best part. They left behind an egg. It hatched, and I trained it to let me fly it. The Alliance teach you to make up crap like that, or did you figure it out by yourself? Forgive it. Versenyeztek, hogy melyik a nagyobb. I'm glad Jacob saw through the elusive man. At least not everyone in Cerberus has lost their mind. This fight can use it. Don't mind us. Just telling James here what it means to be a real soldier. Another time, maybe. Another time, maybe. Na, valaki emleget. Hey, Commander. Hey, Commander. Mondom, én már mindjárt egy csuklok. Have we heard from Agent DeTrace yet? She has not reported in for over 8 hours, Doctor. She was stationed on Valchir when the Reapers invaded. I think we can assume what happened. Inform Agent Calamus he's now in charge of reporting Reaper activity past the lowest relay. Azt mondja, van egy sértetlen kaszás fegyver. Ennek a kaszás fegyvernek a csövet szétszedhette. További tanulmányozat célszábra. A fegyver rendszerei tápláló kicsinyített energiacéllákat szétszedjük, azt a fegyver sebzésének tökéletesítéséhez vezet. Azonban a szellesztető rendszerének vizsgálata a hőtárolók kapacitásának maximalizását segíti. Tehát, hogy több lőszert tudunk vinni. Gálai elektronikus aláírása. Gálai mátriák elég fontos Asszári volt kapcsolatban állt az Asszári főparancsnoksággal és magának a tanácssal is. Egyszer használhatja az elektronikus aláírását, mielőtt a biztonsági protokollok észreveszik, hogy más használta azt. Gálai kapcsolatai elérhetővé tehetnek néhány katonának további képzésre szolgál egy elit kiképző létesítményt, vagy Asszári követség jóvoltából. Kedvezményeket nyújtott a Felegvár üzleteiben. Ugye, hogy pár cuccot olcsóban megvenni. E-mail Jacob Taylortól Dr. Brian Lincolnnak. Hiányzó Brain, de örülök, hogy oda kerültél. Durva lesz a harc, ha megindulunk a megváltóba. Rám se néznek azok, akik tudják, hogy a Cerberusnak dolgoztam. Nem igazán hibáztatom őket, főleg a Felegváron történtek után. De azért a többi katonának meg tudnám tanítani, hogy harcol a Cerberus. Lehet, hogy új felszerelést kaptak. De ismerem a taktikáikat. Szeretlek, Brain. Vigyázz magadra. Csempész jegyzék. Jugrész rendszer. Maradt ügynök egy Akabaszka osztályú teherhajó csempészének rakományjegyzékei továbbította a Jangrész rendszer hatóságának. Jegyzék tartalmaz 8000 tonna dextroaminó életmiszerkészletet, 16 000 tonna levo animósavos ételkészlet, 200 000 tonna platina megjelölt öntvényekben. 12 szövetségi vadászhajó inaktív forgalomból kivonva az alsó fedélzete. 12 hierarchiás elfogóvadász inaktív állapotból kivonva, forgalomból kivonva alsó fedélzeten. 300 szerződéses munkás újra elfogott rabszolgák a kársáról. Kaszások elől menekültek, főleg baktárik. A hatóságok 2 órán belül elfogták a teherhajót a broker kérésére. A jogniszi kormány beleegyezett, hogy jövőben szívességekért cserébe menedéket és állampolgárságot nyújt a rabszolgáknak. Shepard, I heard about you and Samantha. Liara, be with whoever you want to be with. I'm just not interested in playing games anymore. Really, I don't believe either of us has the time. I've got quite a bit to coordinate with my agents.
If you want to talk, it has to be later. Szóval kiderült, hogy az zuhanyzóban egy kicsit összemelegedtünk a tisztelt. Az Leorának nem tetszik a dolog. I'm occupied, Shepard. I'm occupied, Shepard. Dr. Tassoni found useful information in the data you recovered, Commander. You've been through a lot, Scars. You giving up? Nah, I got more. Just don't like to talk about it. Fair enough. We've all got one of those. Just one, huh? Yeah. Not every story has a happy ending. Except there was this one time I teamed up with a Turian named Garrus Vicarian. He was pretty good with a gun, but he thought he was some kind of hotshot. Yeah, I knew this wise-ass Marine named Jimmy Vega. Sounds like a pole dancer on Omega. Always got on my nerves. But the kid was all right. Had guts when it counted. And together they cured the genophage. And stopped Cerberus from taking over the Citadel. And finally kicked the Reapers from this galaxy and into the next. With a little help from their friends. Nah, it was just us. But mostly me. Mely a civilkorás, hogy melyik a nagyobb? A másik oldalról. We got lucky down there, Commander. Civilians, children. Could have been very bad. I don't even want to think about it. But scooping those scientists right from under the elusive man's nose? That's gotta piss him off. I'm glad that Jacob guy's gonna be alright. I hope we can trust a bunch of ex-Cerberus. Just saying. Commander? Commander? Idi, Joker, Taylor. Ja. The Cerberus scientists are safe with the Alliance. The brass thinks they'll be a big help on the Crucible. First Grissom Academy, now this. Nice work. You know how fighter pilots put those little stamp things under their cockpits for each kill? I'm thinking of getting one by the galaxy map every time I analyze the crap out of some data. You're turning into a regular Marine. Yes, well, I guess you're rubbing off on me. Hoping to, anyway. Most egy neki leszbikus vonzása van. Commander? Commander? A Leorának nem tök mindegy, hogy férfi vagy női söpörről, mind a kettőben le. Helyzetjelentés. Lee Riley parancsol. Csapaton folytatja az üzemanyag ellátó védelmét a Sionon. Úgy tűnik a kaszások nagyon is ki akarták iktatni. Azt viszont legfeljebb csak rajtam keresztül tehetik. Nem hátrálhatunk meg. Riley 100-os. Damn, I could really use something to shoot right now. How's Jacob? He'll be okay. Glad to hear. Nice to see those Cerberus scientists come to their senses. After everything he's done, the elusive man can't pretend he's fighting for humanity. Anyone who isn't indoctrinated has to see that by now. Glad we got out early. Commander? Commander? Hello, Shepard. What's on your mind, Edie? The destruction of the Reaper on Tuchanka. It is rare for a technologically superior force to be destroyed by an inferior one. Yeah, so now all we need is a gun that fires thresher moths. That was a joke. I'm sorry, Shepard. I was contemplating. The Reapers are more fallible than they proclaim. Despite its best efforts, the one on Tuchanka was destroyed,
by a worm. This has caused me to reassess the probable period of time before I am non-functional. You worried about dying? In a sense. My processing power is consumed with calculations to help us combat the Reapers, but I can run those scenarios with the rest of the crew. May I ask you another question that troubled Jeff? Here we go again. What is the purpose of synthetic life? Azt kéri, mi a szintetikus létértelme? It's not that different from organic life. A free-willed synthetic chooses what it wants. But the purpose of organic life is to preserve itself long enough to replicate copies of its genes in succeeding generations. My purpose is not so clear. The other successful synthetic life forms that I have examined for comparison are the Geth and the Reapers. Reproduction isn't all there is. We find meaning in the work we do. Good deeds we accomplish. Love. I see. I will search my files on the biographies of humans to see if prominent figures follow the pattern you suggest. It appears many humans did in fact do so. That was quick. Gotta love quantum computing. Shepard, I will alter my processing power to give priority to your stated goals. Duty, altruism, love. Wait, you're just gonna turn yourself good? Can you do that? It should take some time. If I have further questions, I will speak with you again. Thank you. What's on your mind, Edie? Liara recently requested assistance in calculating whether the mass effect is a phenomenon that occurs only in our universe, or in all possible universes. It may be that our laws of physics only occur in a finite area, a bubble, if you will, in an ocean of other possibilities. I'm speculating whether, if you went far enough out, or created enough energy, you could reach a place where 1 + 1 = 3. Everything would change. All energy, all matter, all the underlying math of the universe would be unrecognizable to us. Why? What were you thinking? I'll get back to you on that. Hello, Shepard. Akkor a mínusz pusztulatnak ki van. Nyilván volt egyszer a Fortis. Utána beosztom még pluszba az árai rendszert. Lehetne menni vissza a legvárba. Színhán körött már bejártuk. Ezt így 100%. Az Apeneni megvolt, Ateon is. Az Exodus, az Lófej is. Kerfényszek, Hades Gamma ki van, az Attica Beta, a Gemini Sigma, az Argus Rogue az nincsen, a Nima Halmaz, ez is megvan, Sigur Bölcsőjön megvan, ott valaminek lenni kell itt, ami ezt nem jelzi ki. Mert itt is itt
Ott is ment egy meccéspont, meg itt is. Itt valaminek lenni kéne, csak azt nem írjuk ki. Valhalla küszöb, ott még nem voltunk. Sajnárok volt, a félholdköd is, az Ismár határvidék is. A Nimbus halmaz is. A Perzeus, a külső perem és a Valhalla küszöb, az Argoszról. Szia, Valhalla. Van egyszer rá jön lejjel. Akkor van mellett a passz, a Mika. I found something. Gálóorg a tanácsi ére 354-ben. Tanácsi ére szerinti 354-ben a Gálvargot kiengesztelésére a krogánoknak adták, mivel rajtuk kívül senki sem akart ilyen fagyott sziklán élni. A Gálvarg életre alkalmas égitest, egyenlítője körül keske termelési zóna húzódott, a tengereikben pedig változatos élővilág tenyészett. Századforduló krogának alkalmazkodtak és hatalmas föld alatti bunkereikben családonként több száz ivarékot hoztak a világra. A következő század végére a bolygó keskeny kora az átonyait elpusztította a túlhalászás, a környezetszennyezés, és a krogának pedig a csillagok felé indultak, hogy újabb kizsákmányolható bolygót keressenek. A Gálvarg komoly lecke volt a fellegvár tanács számára. A krogánok kénytelenek szaporultakat korlában tartani. A Gálvarg napjainkban a fagyos pusztaság a vállalati ökorestaurációs erőfeszítések szintére, mely végső célja, hogy fenntartható agrár és tengerkultúra meghonosítása. A krogan és vorcsafalkák állandó fenyegetést jelentenek, így a vállalatok zsoldosokkal őriztetik a munkaterületet. Drindinim. Erekék, proteán, adatlemezek, szerintem ez kéri az egyik. Azt hiszem a menekült táborban van egy, még valami másnak lenni kell. Azt hiszem üzemanyagnak kell lenni, 150-60. Evasion successful. Nem mentsünk már meg. Netán elkapnak, hogy nem tudott olyan. Signal confirmed. Elohi, egy viszonylag apró hidrogén gázóriás, melynek fénye a hidrogén magja, fémes hidrogén magja van. Különleges asztronómiai eseménynek helyszíne volt a múlt év végén. Az SMK üstörös teljesítette a 70 Standard galaktikus évig tartó pályáját, és oly közel haladt el a gázóriás mellett, hogy annak gravitációs mezője állandóullá tette. A galaxis minden pontjáról érkeztek ide szondák, amelyek megerősítették ezt a jelentős eseményt.
Az Eloni rendszer fagyhatárán belül kering, ahol gázolódások nem szoktak kialakulni. Épp ezért valószínűsíthető, hogy a magja a csillagközi térből fogta be. Mindjárt van a fényes, hogy azt nem látom. Értem. Új hadiállomány sürgősségi üzemanyag tartályuk. Akkor még lesz valami 3 dolog. 2. Reapers eluded. 33%-ot ír. Faster than light jump successful. Evasion successful. Reapers eluded. Kis területen kell navigálni. Ott van mind a 2. Most csalunk elvileg, hogyha másik oldalra tesztünk. Faster than light jump successful. Hát el fognak kapni. A Far lesz egyike a 3-nak a 3 esztoridának, amelyek a 0. elemanyaggal rendelkeznek. Belőle legkönnyebb kinyerni az alacsony értékű 0 elemet. Alacsonyabb értékű 0 elemet. A Fargasz könnyen, főleg szénből gazdag kőzetekből áll, de nyomokban víztartalmú ásványok és kerogén formájú szerves szénvegyületek is találhatók rajta. Diring. Új hadiállomás, 0. elem átalakító. Na, meg tudunk lógni. Evasion successful. Hát az nem tudott, hogy most ott tették ki, meg nem érünk oda. Reapers eluded. Ennek üzemanyagnak kéne lenni. 340. Faster than light jump successful. Semmi. I found something. És üzemanyag 95. Ide meg vagyunk erősítve. Evasion ennyi successful. volt. Reapers eluded.
Perseus fátyolbot harcolunk. Egy külső perem. Szintén oda, akkor még elugunk az Argoszról-hoz. Aztán irány a Citadella. Vagy Feldekbár. Szóval van a Hydra, van a Gorgo, van a Phoenix, három rendszer. Signal confirmed. Cameron. Egy földi típusú bolygó. Szén-dioxidból és argonból álló ritkás légkörrel, felszíne belsően forró, elsősorban vasból és abba ékelődött nikkel telepekből áll. Csak úgy, mint a Wu, a Cameron is kötött pályán mozog a csillagok körül, mindörökké egyenest a bolygó szemébe bámulva. Emiatt. Korszerű energiaerejük új hadiállomány. Miért fordult meg? Jó, legalább nem tudjuk, hol kell keresni először. Signal confirmed. Még egyszer nem olvassuk fel. Itten csak ez az egy dolog volt. A Gorgo rendszer. Hova értem már? Mennyi üzemanyagunk van? 300 valamennyi, akkor megyünk tankolok. Ez így nem lesz buli. Ja, ma elvileg kifogy, akkor mit tudom, vissza-vissza térközre lépő néve részre, de... Azt hiszem itt van. Ahol lehet venni üzemanyagot. De még zöld keretes, onnan át lehet menni másik rendszerbe. Piros nem. Oromszírt állomás. I found something.
Szétállomás. Egy aszteroidán létesített oromszét állomást eredetileg a Tóriának építették. Egy titkos parancsnoki központként szolgálnak orgán lázadások idején. Azóta viszont a tanács által alkalmazott magasrangú különleges osztagok katonai kikézé létesítményé alakították át a helyet. Az állomás fejlett harci szimulátorainak köszönhetően itt tréningező csapatok különféle veszélyes környezetben is végezhetnek gyakorlatokat. Na hát nyomom, kikapcsolod egy szenzort, vagyis a zomber. Új hegyen, Tórián különleges alakulatok. Még lesz két dolog. Valószínűleg az egyik üzemanyag lesz. Intásai. Vagy szai. Föltétlenül hasonló légköre miatt az intásai az emberi kolonizáció egyik első célpont állomása volt. A roppant magas hőmérséklet és száraz éghajlat azonban mindegyik szintek leküzdhetetlen akadályának bizonyult a terraformálás, valamint a mezőgazdaság számára. A bolygón akadt persze néhány apró város is, ám az intássáj humán lakosságának túlnyomó része sivatagos területeken szétszorodva él. Szélerőművek, erőmű farmokon vagy geológiai kutatóállomásokon. Az üzemeltetéséből tartja fenn magát. Áramot termelnek a fiúk. Itt vannak kalai szárusz fosszília, ez is az kell majd. Az egyik küldetés, mert szárnyosunk mellék küldetésből. Az képest, hogy mint ami 150 000-en élnek majd. Faster than light jump successful. Kockáztatok. 450 üzemanyag. Evasion successful. Ja, arra volt érkezni elég. Azt mondja, eltávozom oda. Az egy DLC misszió lesz, méghozzá a Citadel. Azt már megtaláltuk arra protonemezt, a Valhalla küszöbbe, a Tórián méreg megvan. Azt hiszem az égési sebekhez is megvan, a szélelen lehet az állengyűrű is megvan. A kaszás kódtöredék az nem tudom, ez nem biztos. A hackernek már nem tudom, az omegára nem megyünk vissza. Az megvan a Calicosauros fosszília. Azt hiszem már a Karza Obelisk is megvan talán. Most hogy a célzavaró technológiát már megszerek, ezt nem tudom. A SP-nél szobor az már lehet, hogy megvan. A kódtörő nincs. A Proteán gömb a Hades Nexusba. Az lehet megvan, nem tudom. A Dekona ősök kódexe nem tudom, lehet, hogy már megvan. Vagy nincs. Asra könyvtárra lehet, az is megvan már. Hát a Rhinokra kell majd visszamenni. Az meg az üdvöt Assarinak kell valami. Ja, megmondani, hogy meghaltok szerelni. Tehát ezek vannak folyamatban mellékküldetés. Itt nincs semmi. Általában a bolygó közelbe kell lenni.
Megálltuk. Reapers eluded. Faster than light jump successful. Cameron, ez parányi sziklás világ, mely csupán nyomokban kimutatható légköre, főként metánból és kriptonból répszecskéket tartalmaz. A planéta szinte felszíne, a rózsaszínben pedig javariszt magnézium és különféle szilikátokból, valamint különféle szénrelkodásokból tevődik össze. A Cameron volt az a hely, ahol egykoron a Tórián békefenntartó erők legyőzték Shin'Kun hadurat a Krogan lázadások idején. No, az a sereg önmagában még nem bírt különösebb jelentőséggel, az annál inkább, hogy Shin'Gaur nőnemi hadúr volt. Azon belül is kevés termékeny nőstények egyike, erkölcstelen alkukkal és ravasz módszereikkel sikerült kimagasló hatalmi pozícióba jutnia, minek aztán a Krogan hímek már szinte versenytek a jogáért, hogy csatlakozhassanak a bandájához, illetőleg, hogy együtt hálhassanak vele. Amikor Shin'Gaur halálát bejelentették, a bosszúszonyos csodálói mindenütt véresküt fogadtak a Tórián felelősök ellen. Végül több ezen Tóriánt öltek meg nyílt színű csatában, vagy különféle merényletek által. A mai napig számtalan Krogan hirdeti büszkén, hogy ereiben Shin'Gaur vére csöregedezik. Találkoztunk egy Krogan nősténnyel, az mondjuk Éva névre. Legalábbis nem árult el a valódi nevét, csak azt mondta, hogy ő. Optikai csatlakozó új hadiállomány. Még valaminek lenni kell. Evasion successful. Fel az utolsó pillanatban. Valószínűleg üzemanyag lesz. Megvan a hiányzó látszat. Reapers eluded. Oda el kéne jutni. Miközben anyakomon lógnak. $270 üzemanyag. Ajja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 j. Már tudtam, amikor nagyon közel van, hogy már ez tudni lesz. Vagy külön még rá kell katni, de mindig arra, hogy valamit találok. Faster than light jump successful. Ez közel volt. Evasion successful. Most megvan a Argos Road is. De jobb iránya. Az a saját lakás kicsit később lesz. You're cleared to dock, Normandy. Do you need ground transport? Jó. Már tudom én. Yes, Commander. Na nézzük. Azt mondja, itt vagyunk a 24-es. Itt nincsen. Van a kilátó felezértnek egy 3-asnál egy katona.
Itt van a még Gárus is valamiért. A 4-es pontnál. Egy követségen. Mirandával kéne találkoznunk, illetve ott van a Samara is a 4-esnél. Emlékkórházba kéne menni a laborokhoz, Dr. Sirionhoz, illetve a 4-es az egy vizsgálószobákba is. A purgatóriumban van Ári, az nem lényeges, itt is egy Jokers, itt ennél nincs. A rezidencia köztéren van a banknál egy tudós, az apartman egy háborús stratégia, az udvaron van Tali, illetve a Meridian vásártérni Liára. Neked kell valami. I recovered Prothean data drives from Garvug. I'll have them brought here. Commander Shepard, thank you. Kaptunk arra I'm sure that'll help with valami hadi állományt. any operation we have going. Thank you again, Commander. I appreciate the assist. Mellékküldetés. Gárus az arrébb lesz. You're sure of what you saw? Yes, Sergeant. Heard from your brother since then? No, Sergeant. All right, Talavi. I'll see if I can get you fighting Reapers instead of Cerberus. Thank you, ma'am. Yeah. You won't thank me so much when you're eye-deep in husks. Shepard, if you're feeling up to it, I thought we could do something fun for a change. Igen, mert küldted e-mailbe, hogy lazítani akarnál, nem tudom, mire gondolsz konkrétan. Shepard, glad you came. What'd you have in mind? Something that doesn't involve fighting Reapers. Mondjuk igazat. I don't think they've conquered the bar yet. I already scoped it out. But then I thought, if this was my last day alive, I'd actually like to remember it. So? So, I had an idea. Where are we going? Somewhere we're not supposed to. Some things never change, do they? Ever have that one thing you always wanted to do before you died, Shepard? Too busy trying to live. What's yours? The whole time I worked at CSEC, I'd stare up at the top of the Presidium and say to myself, I want to go up there. But I never did. There were 137 regulations telling me I couldn't. So you got them changed? No. Now I just don't give a damn. Volt arra nyittam magam, most mennek a 130 szabad, most nem beleszedés. Figured it's time to do something stupid just for the hell of it. Might be the last chance we ever get. A little busier than I imagined. How about a dive in the pool? Az egy úszás, az egy cool. You obviously haven't seen Turians swim. It's a lot of flailing and splashing, interrupted by occasional bouts of drowning. Szóval nem You're right. I just have to save your ass again. To make up for all the times I pulled your ass out of the fire. We've had a hell of a ride, haven't we, Shepard? Times like these, you know who your real friends are. They're not the ones running around looking for an escape route. They're the ones who stand at your side through the worst of it. They never give up on you. I'm lucky I can say I know someone like that. So am I. Nos. You're not going to propose marriage now, are you? Now, before we head back, there is one thing we're going to settle. Once and for all. Célba lövünk. I'm not saying you don't know how to handle a gun, just saying some of us know how to make it dance. So, let's find out who's really the best shot. There are a few people in the galaxy who've seen me in levelni. action, Garrus. They seemed impressed. Yeah, but I've actually seen you dance, Shepard. No, hát ez biztos, táncolni mindig az, hogy a cukorják, hogy nem tud. And don't worry, I loaded it with practice slugs. Gumi When lesz. you miss.
That was an easy one. Let you build up your confidence. Long range, I wrote the book. Nobody alive can do this, not even Commander Shepard. Give me a tough one. Most én dobjam neked. I said a tough one. Step aside. Na most szándékosan elhibázod, vagy elteved a célpontot? Jó. Do it. I'm Garrus Vakarian, and this is now my favorite spot on the Citadel. It's windy up here. Think I'm going to erect a monument right here. Bronze this gun so the whole galaxy knows. That you're the king of the bottle shooters. Glad you're around, Garrus. Never know when the bottles might revolt. Feláll. Ja, most visszatettél oda a Nintendo-t, nem? Nagyon jó. Itt álltam meg vele beszélgetni, azt oda tettél vissza. Jó, menjünk, amennyik a táború is kell menni elvileg. Ilyen mentsük már azért egyet. Azt mondja, Jameson a 4-es pontnál, vagyis itt hátul az E28-as öbölbe. Ashley vár a 8-asnál itt az emlékfalnál, mert említett, hogy most lenne a temetés. Szeretnénk ott lennénk. Commander, thanks for coming. This must be really hard on your sister. I'm very sorry for her loss. It's tough to see her go through this. Damn it. There I go again. I hope Sarah can find some peace here. I'm glad I can be here for her. She wanted me to say something about her family. Wanted Thomas to hear it. You need to be strong for Sarah now. You're right. I'm so proud of her. She's no career soldier, but there she is, coping with all this. Reminds me of Dad. Whatever was going on, he'd put a smile on his face for us. Your family made you what you are. He did his best with 4 daughters and a strong wife. He always said live fire exercises was good prep for facing his girly horde. Your sister's waiting. You'll be fine. Right. Here we go. Okay. Remember the trip to the beach the summer before I left for basic training? I'll meet you back aboard the Normandy. Jó. Na, még van egy pár mellékküldetés, ami most van. Tehetünk az ilyen felapont. Hey there. Looking mighty low tonight. You okay? Anyone been bothering you? No, it's not that. I'm fine. Ah, I see. So, any news? No,
Their shuttle must be real slow, that's all. Do you think they're okay? They promised they'd come get me, no matter what they had to do. It's been so long. I don't know, kid. I'm sure they'd be happy knowing you're safe. It's just, I miss them. I miss them so much. After heavy fighting, Alliance forces... Nice! Hey, Commander. James, enjoying yourself? Yeah. Try not to lose everything. Those clothes are Alliance property. Have a little faith, Lola. I have a little. You just gonna stand there and watch? You're kind of making me nervous, Commander. I'd ask them to deal you in, but I think they're afraid of you. You're kind of killing my mojo here, Jefe. I was up a minute ago, you just came by at a bad time. You just gonna stand there and watch? Én már látom ismétel a szövegeket. Son of a bitch. Son of a bitch. Ilyeneket. Pedig elvileg ez mit tudom. Szerettel Karikasaurus. Ennek a katonájának kell, te mit tudom. Meg elvilegednek is kell valami, de... Sector status recognized. Please select one moment, please. Now arriving at Presidium Embassy. Ja, szamarazottál. Na, már meghoztuk elvilegben, hogy emlékszem. Thank you again, Earth Clan. Our military strength is minimal, but we are proud to help as we can. De mi rendben vár a Phantom irodából? Amit te is megkaptad. Hát az a nagy követségén találod, de mi nem találtuk meg, ulatszik neki a kautöredék, azt nem igen. I hoped you'd come. I won't remain here much longer. What are you doing on the Citadel, Samara? I suppose I came to say goodbye. Valère is safe, and Rila is at rest. I felt the need to speak to you before heading to battle. I want you to know there is no one else I'd rather see leading us in our last hours. We'll make the galaxy proud. The largest fleet in history is already on our side. It is impressive. Most would have deemed such an alliance impossible. But Shepard, be sure to assess your force's strengths and weaknesses before setting out. What are the other Justicars doing for the war? Most have made it home. They will attempt to hold Thessia. With the odds we face, it's possible our order will no longer exist after this war. There's that few of you? Our numbers were never great. We must prepare to sacrifice ourselves, if that is what's required. Was being a Justicar worth it if that's how it all ends? The Justicars were formed to bring order to a world that laughs at the notion.
The role is solitary. Its demands are lonely and uncompromising, often to the point of pain. But following the code left me with no regrets. Take that for what you will. You know, I never asked you if your code has anything useful on fighting Reapers. Treat them as any other enemy. Show no quarter, mercy, or weakness. The only difference is the scale of our foe. The code is too strict to account for such small discrepancies. Is that how you see it too? You yourself killed a Reaper on the Citadel, and then another on Tuchanka. I can only follow such bravery. Hát az első még ez csak olyan szerencsés volt a fejedelemmel való. A másikat meg a bicsoda intézte el. Will Falere be all right in the monastery? Or what's left of it? We spoke for some time. It won't be easy. But if there is a way to survive, Falere will find it. It was good to see her again. Perhaps it's unseemly for a Justicar to dwell so much on her family. I'm just happy things worked out. I was fortunate that Falere saw things so clearly. And it would have turned out quite differently without your intervention. Thank you. Már más nem tudok. Good luck out there, Samara. You as well. I don't know if you believe in such things, but Goddess go with you, Shepard. We'll both be tested in fire, soon enough. Hello again, Shepard. Már más nem tudom, csak ugyanazokat. Goodbye, Samara. Farewell, Shepard. My wife has just sent back to active duty, and I'm about to get shipped out too. I was told you might be able to help me. Of course. You're an Eoja spouse, correct? Yes. How did you know that? We keep identity information on all permanent Citadel residents engaged in formal relationships with Asari. That way, should anyone require diplomatic aid, we can ensure prompt assistance. That's wonderful. Then you can help me send my daughter back to my wife's family? I'm afraid, however, that might be a bit difficult. Elvileg Mirandának itt kellene. Good to see you're all right, Shepard. Miranda, what's going on? Couldn't meet in person. The Citadel is too dangerous right now. I heard about the attempted coup. Yeah, with Kai Lang's help, Udina nearly seized control. Kai Lang? That slippery bastard's still alive? He's alive and right in the middle of all this. That complicates things. I'll be on my guard. Look, I don't have much time, but I learned what happened to my sister. Where is she? I don't know that yet, but my father was definitely responsible. If he's done anything to her, I'll kill him. Miranda. Shepard, listen. I'm being hunted by Cerberus assassins. A lot of them. I need to stay out of sight. What? Why? I heard a rumor. Maybe more that my father is working on something for the elusive man. Nem, ő is Cerberus tag lett. Something big. Why would your father be working with the elusive man? Nem ki kell hangoztatni, már megint My father is ruthless about preserving his legacy. Legacy? He has an obsession with making his mark in history, ensuring his dynasty lasts forever. And you think the elusive man made him an offer? Exactly. Whatever's going on with your father can't be good. We have to figure this out. I agree, but I need to do this myself. It's time I stopped running from him. You're sure? Yes. I can't think straight until I know Ari is safe. Be careful. I can't promise that, Shepard. Could you?
No. I couldn't. Áthelyezés, engedélyezés a táblékkönyv megint. Tálavi közlegény áthelyezését kérte egy aktívan kaszások ellen harcoló egységhez. Olembe őrmester meggyőzése szerint Tálavi közlegény kivételesen jó mérnök. Azt javasol, hogy a kaszás feldolgozó hajók szabotálására kirendelt csapatokhoz osszák be. Fantom engedélyezése felgyorsítható lenne a folyamat. Jó. Kitüntetés Riley századost. Egy NH specialisták kitüntetését terjesztettek fel a színoni akción tanúsított behatóság okán. Egy fantom jóváhagyással felgyorsítaná a kitüntetés átadását. Az üzemanyag micsodánál volt a Riley százados? Itt a elvért. Ez csak egy viszont egy nagy erejű páncéltörőlőket operáló kézjárnyám. Korlátozott hőtöt csak egyszer lehet egyetlen lövésre. Hát az kibaszott, hogy egyet tudsz felelőni, szóval. Ez egy könnyű géppuska. Azt mondja, fellövéseket véd egy frontlemezéről. Próbáljuk ezt a Howe nevezetű. Azt mondja, egy másodlagos csövelésre rendelkezik, hogy minden egyes rövid sorozat mellé egy páncéltörő lövedéket is útjára bocsát. A gépisztot a véres falka fegyvermesterei fejlesztették ki, miután rájöttek, hogy a Warcsa újoncok a harchevében gyakran elfelejtik optimalizálni a betöltött lőszert. Ez kiküszöbölendő, a fegyver folyamatosan, automatikusan végzi a hatékony páncéltörő tulajdonságot biztosítva így. Ja, 12 000 beruházunk le. Melyik volt ez? Szövetségi harmadik flotta frissít hadiállam. Megszereztük a véres falka punishment és próbáljuk. Több lőszer legyen. Pontosabb célzás, hogy kevésbé rúgjon a fegyvertárgy, úgymond. Inkább több lőszer. Messzebbre nem lehetünk. Kicsit pontatlan. Nagy a találati szolgása. Hát ehhez képest ez...
Még ez is pontosabb, mint ez. Nem mindig látod valamikor jó. Spectre status recognized. Please select a A menekültában destination. ott vagyunk, a purgatóriumban nem. One moment, please. Now arriving at ward level purgatory. Will your new heavy armor keep you safe? I've watched reports on some of the things you're fighting. Well, it won't stop a Reaper, but an extra second of shielding can be life or death. So Vortex makes good shield capacitors? The best. They don't skimp on plating either. I love it. Sounds like you want to get back out there to try it out. You know, a little. Can't wait to show it off to the team. Maybe I can take point more off of now. I recovered some texts from a library in Reaper-controlled space. I can have them waiting for you at Bay D24 if that would help. Really? Oh, damn. It couldn't hurt. Thank you. Maybe those texts will help the Asari remember how to fight again. Oké, nem tudom melyik volt, most egy. Hát, ti mit csináltok itt? Hey, Commander! I was just about to get us another round. So, looks like you two are having fun? Yes. Joker has been smiling and laughing at a significantly higher rate since he and I agreed upon a relationship. I mean, he is happier. It seemed like you two might make a good match. I was not so certain. When I first presented this body to Jeff, he seemed aloof. Really? What did Joker say? He said I didn't have to conform to some feminine ideal in order to impress him. I then called him on his bullshit, and we then proceeded to talk normally. After your encouragement, his attitude exhibited signs of change. He said he was reluctant, but you convinced him to go for it. Ja, igen, még ez a micsodán volt lent köztéren. I might have helped a little. I see. Thank you for your support, Shepard. This is proving to be an illuminating experience. I always thought this place would be cool if it didn't involve so much walking. If you're in pain, I could carry you. Nem tetszel nagyon még akarod. You just introduced me as your personal assistance mech. Yeah, well, it was the only way to get you inside. But you know I am not one. Why deceive others? You don't really want to introduce yourself as an AI with Reaper-based code. They would lynch you. That would be an inefficient way to render me non-functional. Your turn. Counselor Tavos. Hot, but points off for attitude. Shaira the consort.
Hot, I guess? Can we stop this? You're creeping me out. Dalatras Linron. Ew. Your turn. Counselor Tavos. Yeah, look him out. There we go. The banner of the first regiment. I should put some steel in their spine. Medical supplies by the ton. I know a guy in customs. Crates of Medicare from weeks ago are still sitting on the dock. My friend finds us a few loose crates. You bring in your ship, we split it 50-50. What do you say? I should slit your goddamn throat? What? Ilyen is szeret menni, ja. Spectre status recognized. Követség volt, a kórházban nem voltam. One moment, please. Now arriving at Puerta Memorial Hospital. Egyszer van egy a 4-esnél, illetve a 2-esnél. A témán nincs itt, mert egy sajnos Jacobot nem is jelöltetik itt van. Be safe. Hey, Shepard. I'm glad to see you. I know things are crazy right now. Exactly. So you have to take the moments when you can. What's going on with the Crucible? That project is crazy. Freaking huge. And all these brilliant minds are working night and day trying to figure it out. I wish you could see them. Heads down, piecing it together. It's something to see. We'll get this Crucible built, Shepard. And then, we'll win this thing. I feel it. Do you feel it? Yeah, sure. I feel it. And I'm counting on you and everyone there. Get it done. Believe it. It was interesting to meet Bryn. How is she? She's great, actually. It's good to see her work without the distraction of having to worry about the colony. And you and her? We're having babies, Shepard. Wow. Congratulations. Wasn't exactly planned, but I'm looking forward to it. I'm gonna be a better father than mine was. Do the whole thing right. It's, Hát jobb az akasz, mint One az more thing to apádban. fight for. You got that right. Bryn wants to name it after you. Really? Yeah. Shepard. That's nice. Yeah. I'm gonna talk her out of it. No offense. None taken. Good. So what's going on with you? You still like what you're doing? Things are good. I'm good. Still not tempted to come back to the Normandy? Always tempted, Shepard. But no. So, you working on the Crucible? Don't get me wrong. I'm smart. But not that smart. Hackett keeps me busy, though. How's he doing? Holding up. If they make old guys any tougher than that, I'd like to see it. I'm glad we had time to talk. Me too. Gotta take the moments when you can. So true. And Shepard, thanks again for getting my people out alive. Take care, Jacob. You too, Shepard. I'm thinking about you out there. Stay safe. You tried to run.
again, but we were blocked. And the farm girl, her leg was broken, bleeding bad. I knocked down a wall in a barn with a big warp field. I was so proud of that. And we hid. They must have searched for you. I'm an Asari huntress. No damn husk is gonna find me unless I let it. But the farm girl who was with you? Her leg was broken. She was whimpering, and then the eye rotted. I saw her through a hole in the boards. She was coming closer with those dead black eyes. And Hillary, the farm girl, she couldn't stop crying. They were gonna hear. What did you do? What do you think? Ja, men következően van, kétre erre járunk a sztori vége. Ha, az már a vége lesz. I came across this treatment plant at a chemical plant. Szövetségi első flotta. Új hadjárat. What is... I've never seen this kind of process before. Huh. Probably experimental. It's a long shot, but let's run some tests and see if it might work for our patient. Any improvement? Yes, the counter agent is finally starting to kick in. Any improvement? Yes, the counter agent is finally starting to kick in. Neked azt mondja, hogy az volt az égés, és most a túl ilyen méreg. I overheard what you said. I found this at a Cerberus station. A poison tailored to Turians. Let me see. Yes, I think this is it. With these schematics, we should be able to come up with an antidote. Thank you. The General might pull through because of this. Yes, General Corellia should make a full recovery. He's already awake and responsive. Yes, General Corellia should make a full recovery. He's already awake and responsive. Nem tudunk bemenni. Status recognized. Please select a destination. Na jó, még átugrunk egy helyen. One moment, please. Mentem. Kéne meg. Minden folytatom.